kormány és parlament alakul. Még idén meg kell alakulnia a kormánynak és a parlamentnek, ezért rohamléptekben dolgoznak a politikusok az ünnepek alatt. Liberalizáció. Januártól megszűnik a villamosenergia államilag szabályozott ára, ami azt jelenti, hogy minden fogyasztó a saját igényei és az árajánlatok alapján választhat szolgáltatót. Karácsonyra készülünk. Ilyenkor előkerülnek a hagyományos receptek, és az ajándékokon is már egy ideje törjük a fejünket. Köszöntöm Önöket a híradóban. Aláírták hétfő este a koalíciós megállapodást a PNL, az UCR Plus és az RMDS vezetői. A parlament épületében tartott ceremónián a kormányfői tisztségre jelölt Florin Kocu is részt vett. Hétfőn 19 órakor híradónkkal egy időben írták alá a koalíciós megállapodást a jobbközéppártok. Az eseményen Ludovik Orbán PNL elnök elmondta, a kormányprogram majdnem 100%-ban elkészült, csak néhány finomítás szükséges még azt megelőzően, hogy nyilvánosságra hozzák. Szerintem határoz. Eltökéltek vagyunk abban, hogy mielőbb egy rátermett és felelős kormányt adjunk az országnak, amely megreformálja majd a közigazgatási rendszert, egy olyan kormányt, amely a kormányprogram gyakorlatba ültetése révén növelni tudja minden romániai életminőségét. Az UCR Plus szövetség társelnöke Dan Barna szerint a kormányprogram az ország jövőjéért megtett felelős kompromisszum eredménye. Ne dăm crederea că vom putea avea o guvernare care să facă niște schimbări importante în România. Ez a megállapodás bizalmat ad számunkra, hogy valóban jó irányú változásokat hozhatunk az országban. Próbáltuk megtalálni azokat a kompromisszumokat, amelyek lehetővé tették, hogy mind a három politikai alakulat vállalásai szerepeljenek egy olyan kampányprogramban, amelyet mindannyian vállalni tudunk és bízunk benne. Ezúton köszönetet is mondok partnereinknek. A ceremónián Florin Kocu miniszterelnök jelölt megköszönte a jobb-közép koalíció bizalmát. Mint fogalmazott, ez egy stabil, a polgárok érdekeire fókuszáló kormányzás lesz. Sunt proiecte care au început în acest an de guvernare și vor continua. A kormányprogramban vannak olyan projektek, amelyeket idén kezdtünk el és folytatódnak, olyan projektek, amelyek eredményeket hoztak, de ezeket a projekteket kiegészítettük a koalíciós partnerektől érkező projektekkel, amelyeknek ugyanaz a célja, Románia fejlesztése. Kelemen Hunor, az RMDS szövetségi elnöke a politikai stabilitás, valamint a kiszámíthatóság fontosságát hangsúlyozta. Mint fogalmazott, a koalíciót komoly hozzáértő emberek alkotják, akiknek összehangolt elképzelésük van az előttük álló 4 év teendőit illetően. Hétfőről kedre víradóra megalakult az új parlament. Bár még nem lehetett parlamenti vitát tartani, a törvényhozói testület alakulóülése nem zajlott zökkenőmentesen. A december 6-ai választásokon megszavazott új parlamentnek hétfőn 12 órakor kezdődött az ülése, és több mint 12 órán keresztül zajlott. Az alakuló ülés nem volt incidensektől mentes. Diana Sosak, az AUR szenátora botrányt keltett, hiszen nem volt hajlandó védőmaszkot viselni a szenátus plenáris ülésén. Egészségügyi gondokra hivatkozott, és azt mondta, hogy orvosi igazolása van. Az ügyben kivizsgálást indítottak, majd kiderült, hogy az igazolás nem helyén való. A szenátus ülésén egyébként Anca Dragu úszerés politikust választották meg a felsőház elnöki tisztségébe. Dragu a forradalom utáni Románia első női szenátora, aki betölti a szenátus elnöki tisztségét, amely egyben az államelnöki poszt után a második legfontosabb pozíciónak minősül. A képviselőházban jóval nehezebben mentek a dolgok, hiszen az AUR képviselői botrányt okoztak, és az ülést vezető korelnök, ugyancsak az alakulat képviselője Lucian Feodorov berekeztette az ülést, mert fáradt volt. Az AUR képviselői végül távoztak, majd több mint 14 óra elteltével kedd hajnali 14:30-kor a képviselők megválasztották új elnöküket. A tisztséget Ludovik Orbán tölti majd be, ami gyakorlatilag azt jelenti, hogy a jobb-közép szövetség hivatalosan is megszerezte a parlamenti többséget. Elosztották a képviselőház és szenátus szakbizottságait a parlamenti pártok. Annak érdekében, hogy ne bojkottálják a kormányalakítást, a szociáldemokraták megkapták a legfontosabb szaktestületeket. Az RMDS 2-2 bizottságot fog vezetni. A képviselőház és a szenátus szakbizottságainak elosztása után a PCD az alsóházban 7, a PNL 6, az UCR Plus szövetség 4, míg az RMDS, az AUR és a nemzeti kisebbségek 2-2 bizottsági elnököt adnak. A felsőházban a PNL és a PCD 7-7, az UCR Plus szövetség 4, míg az RMDS és az AUR 2-2 szakbizottságot fog vezetni.
A szociáldemokraták megkapták a legjelentősebb testületeket annak érdekében, hogy ne bojkottálják a kormányalakítást, de így sem lehetnek teljesen elégedettek, hiszen a képviselőház egészségügyi bizottságát a Pénélé szerezte meg, így nem az ő jelöltjük Alexandru Rafila mikrobiológus fogja vezetni azt. Az RMDS két-két jelentős bizottságban fog elnökölni. A képviselőházban az ipari és a szolgáltatási bizottságot fogjuk vezetni, a külügyi bizottságot, ez a két bizottság került a szövetséghez, míg a szenátusban a közigazgatási bizottságot fogjuk vezetni, a közigazgatási kérdésekben a döntőház, a szenátus, és nagyon ragaszkodtunk ahhoz, hogy ez a szövetségnél legyen, hisz mindkét nagy tárca a legtöbb esetben ennek a bizottságnak a támogatására, természetesen a plenáris ülés támogatása mellett kell, hogy számítson, és az energetikai bizottságot is mi fogjuk vezetni a szenátusban. A közismerten magyar ellenes tagokat is soraiban tudó Románok Egyesítéséért Szövetség, az AUR a képviselőházban a nők és férfiak esélyegyenlőségéért, valamint az Alkotmányossági Bizottságot kapta, míg a szenátusban a külhoni románok, valamint a visszaélések kivizsgálásának bizottságában fog AUR-os politikus elnökölni. A parlament két házának szakbizottságai hagyják jóvá, vagy módosítják a honatyák által kidolgozott törvényeket, mielőtt a plénum elé kerülnének szavazásra. 4 éves együttműködésre készülnek a koalíciós partnerek, ezt közölte az államfővel folytatott mai megbeszélésén az RMDS. Kelemen Hunor szövetségi elnök meggyőződését fejezte ki, hogy szerda este a parlamenti szavazást követően új kormánya lesz az országnak. A Nemzeti Liberális Párt elnöke Ludovik Orbán rámutatott, a Pénélé, az Uszéré Plusz és az RMDS már a választások után eldöntötte, hogy jobb-közép koalíciót alakít. Hozzátette, a mai egyeztetésen közölték az államfővel a 3 alakulat együttműködésre irányuló szándékát, és ismertették a koalíciós megállapodást. Idén a megszorítások betartásával a hagyományostól kissé eltérő módon ünnepelhetjük a karácsonyt és várhatjuk az új évet. Kérésünkre az egészségügyben dolgozó szakemberek ismertették az érvényben lévő szabályokat, és arra is felhívták a figyelmet, hogy ha ezeket nem tartjuk be, jövő év elején ismét növekedhet a napi koronavírus fertőzöttek aránya. A koronavírus terjedése és a megfékezésére bevezetett szabályok teljes mértékben átírták az idei karácsony és szilveszter hagyományos ünneplésének menetrendjét. Bár a fertőzöttek aránya jelenleg alacsony tendenciát mutat, az egészségügyben dolgozó szakemberek úgy vélik, az ünnepek után ismét felfelé ível majd a járvány görbe. Arra számítok, hogy az ünnepek után, mivel nagyon sok találkozás lesz, lehetséges, hogy január közepe, február elején újra meg fog ismétlődni ez a kiugrás. A Hargita megyei egészségügyi igazgatóság vezetője elmondta, a járvány újabb hullámának megfékezése érdekében be kell tartani az előírt, továbbra is érvényben lévő szabályokat. Azt tanácsolja az ünnepre készülőknek, hogy az idei karácsonyra készüljenek hagyományosan, otthon maguk készítsék el a szeretteiknek szánt ajándékot, és lehetőleg a legszűkebb családi körben töltsék az ünnepeket, kerülve a fizikai érintkezést, a rokonok meglátogatását. Az ünnepi istentiszteleteken, miséken a kötelező távolságot be kell tartani, a híveknek pedig maszkot kell viselniük a szertartás teljes ideje alatt, illetve a templomba való belépéskor kezet kell fertőtleníteni. Részletezte Tar Gyöngyi, aki az új évkor tartandó bulikkal kapcsolatos szabályokat is ismertette. Ahhoz, hogy egy jó évnek nézzünk elé, és tényleg, ha lehet, akkor a 2021-es év az egészségben és ne járványban teljen, ahhoz az ő megértésüket is kérem, és a hozzájárulásukat, hogy minél szűkebb körben, baráti körben, lehetőleg tényleg csak azok, akik amúgy is összejárnak hétközben is, vagy munka viszonyuk úgy követeli, hogy a munkahelyükön is találkoznak, de minél kevesebben ünnepeljenek. A karácsonyhoz hasonlóan szilveszterkor is kerülni kell a fizikai kontaktust feltételező üdvözléseket, és szimbolizálni kell a kocintást annak érdekében, hogy a következő újévi ünnepséget már barátok közt, illetve nagyobb családi körben lehessen ünnepelni.
Már csak néhány napja maradt a fogyasztóknak arra, hogy új áramszolgáltatót választanak, ugyanis az elektromos áram piacának teljes liberalizációja 2021. január 1-én lép érvénybe. A legkedvezőbb ajánlatot az Országos Energiaügyi Hatóság honlapjáról lehet kiválasztani. 2021. január 1-től megszűnik a villamos energia szabályozott ára, ami azt jelenti, hogy minden fogyasztó a saját igényei és az árajánlatok alapján választhat szolgáltatót. Az áramszolgáltatás liberalizációjáról a fogyasztókat már novemberben, sokukat pedig decemberben értesítették. Az Országos Energiaügyi Hatóság emellett arra is kötelezte a szolgáltatókat, hogy egy szabad piaci árat is tüntessenek fel, hogy a fogyasztóknak legyen idejük felmérni, hogy melyik ajánlat a legkedvezőbb a számukra. A héten új információkkal és választási lehetőségekkel is bővítették a hatóság honlapját. Erről az alelnök számolt be híradónknak. Ki lehet választani a régiót, a megyét, ahova kérjük ezt az árajánlatot? Ki lehet választani, hogy milyen gyakorisággal szeretné, hogyha leolvasnák a fogyasztását, milyen gyakorisággal szeretné számlát kapni, havi, negyedévi, félévi, stb. Ki lehet választani, hogy szeretne megújuló energiát, vagy nem, esetleg ebbe a csomagba. Nagy Bege Zoltán kiemelte, hogy a szolgáltatóváltás nem jár pluszköltséggel az ügyfél számára, a későbbiekben pedig bármikor dönthet egy újabb szolgáltató mellett a számára kedvezőbb ajánlatok alapján. Ha a fogyasztó nem köt új szerződést, akkor december 31-e után is az eddigi szolgáltatótól kapja majd az áramot, annak az aktuális ajánlatában szereplő áron. Parkolóház épülhet Marosvásárhely központjában. A városvezetés elkezdte már a tárgyalásokat egyes magánterületek megvásárlásáról. A Szabad Emberek pártjának önkormányzati képviselői azonban azt sérelmezik, hogy a helyi tanácsosok kimaradtak a tárgyalásokból. Ezeket a látványterveket éppen egy hónappal az önkormányzati választások előtt mutatta be Solyz Zoltán polgármester és Iszlai Tamás önkormányzati képviselőjelölt. Ígéretük szerint a következő 4 évben felépül Marosvásárhely első parkolóháza. Ennek a magánterületnek a megvásárlása az első feltétele annak, hogy parkolóház jöhessen létre a Nemzeti Színház háta mögött. 500 új parkolóhelyet hoznának létre, ami jelentősen tehermentesíteni a központi kis utcákat. A Marosvásárhelyi Tanács decemberi soros ülésén már napirenden szerepelt a tárgyalások megkezdése a területvásárlás érdekében. A határozattervezetet a Szabad Emberek pártjának képviselője Rádu Balázs kezdeményezte. A tanácsosok többsége ellene szavazott, arra hivatkozva, hogy a polgármester már elkezdte a tárgyalásokat. Negocieri de se vor purta fără ca reprezentanții ai aleșilor comunității, adică noi consilieri locali. A tárgyalásokat a közösséget képviselő helyi tanácsosok nélkül fogják lefolytatni. A telek megvásárlása előtt természetesen a tanácsnak meg kell szavaznia ezt, de mi azt szerettük volna, ha már a tárgyalásokba bekapcsolódhattunk volna. Eventuale achizițiile acestor terenuri. A Szabad Emberek pártjának önkormányzati képviselője elmondta, az előző adminisztráció idején is kezdeményezték a tárgyalások megkezdését a terület megvásárlására, ám az akkori tanács is leszavazta a határozattervezetüket, ezzel pedig szerinte 2 évet vesztett el a város. Előrelépés azonban, hogy ezúttal a városvezetés legalább elkezdte a tárgyalásokat. A Romániai Magyar Középiskolások Szövetségének tisztújító kongresszusáról tegnapi híradónkban számoltunk be. A kongresszuson történtek felháborodást váltottak ki a Maros megyei magyar diák tanács képviselőiből, szerintük ugyanis az elnökválasztás nem volt jogszerű. Az MDT állásfoglalását 87 küldött közül 30 aláírta, köztük 2 szavazóbiztos és 1 ülésvezető is. A Maros megyei Magyar Diák Tanács egy Facebookon közzétett írásban illegitimnek nevezte a Romániai Magyar Középiskolások Szövetségének hétvégi tisztújítását. Szerintük ugyanis a MAKOSZ a Romániai Magyar Középiskolások több mint 99,9%-ától megfosztotta a közvetlen jelentkezés lehetőségét, mivel a kongresszuson módosították az elnöki jelöltséghez szükséges kritériumokat. A MAKOSZ elnökség úgy változtatta meg az alapszabályzatot, és egyből a joggal szemben meg alkalmazta, hogy csak is abból a 9 személyből lehet valaki elnök. Ezáltal a jövőre nézve is kizárta mindenkinek a lehetőséget, hogy indulhasson. Ennek pedig az lett a következménye, hogy nem vitathattuk meg az érveket, vagyis nem volt szabad verseny. Tehát itt nem vereségről vagy győzelemről beszélünk, hanem egyszerűen, mint a 90-es évek előtti rendszerben, egy jelölt volt, és az győzött. Szabó Szabolcs, az MDT elnök jelöltje szerint a MAKOSZ egy párt
keretrendszeri alapszabályt léptetett érvénybe. A közeljövőben, vagy akár a távol jövőben olyan személyek akarnak majd indulni az elnöki pozícióért, akik nem Makosz elnökségben vannak, mert akarnak valamit változtatni, valami nem működik jól. És egyszerűen nem lesz rá lehetőségük. Ez a demokrácia alap pillérével szembe megy. A Maros megyei Magyar Diáktanács vádjaira a Makosz nemrég megválasztott elnöke mindössze pár szóban reagált. Fontos dolog az, hogy a delegátok többséggel megszavazta a felvetett kérdéseket, és ezért látjuk alaptalannak a vádakat. Másrészt pedig úgy gondoljuk, hogy a hasonló belső szervezeten belüli problémákat nem feltétlenül a nyilvánosság előtt kell megbeszélni. Az elnökség képviselői teljesen nyitottak arra, hogy ezeket a kommunikációs problémákat minél előbb megoldják, tette hozzá Vas Péter. Sok családban hagyomány, hogy a karácsonyfa alá társas játék is kerül, amit ma már nem csak a gyerekek kapnak, a felnőtteknek is remek időtöltés. A társas játékozás kellemes kikapcsolódást nyújthat, amely a családtagok közötti kapcsolatokat is szorosabbra fűzi. Több ezerféle társasjáték tornyosul a Marosvásárhelyi játékbolt polcain, gyerekeknek és felnőtteknek, kisebb családoknak vagy nagyobb baráti köröknek egyaránt. A karácsony közelettével bátran lehet ezek közül válogatni, hisz az otthon ülős téli estéken megfelelő időtöltés, minőségi közösségi program lehet mindenki számára. Míg korábban a társasjátékok főleg a gyerekes családokban egy-egy ünnepség születésnap kapcsán kerültek elő, mára már egyre több felnőtteknek, családoknak szóló társasjáték jelenik meg, amellyel több generáció is együtt szórakozhat. Ezért is egyre népszerűbbek a játékboltok, és karácsonykor sokan innen választanak ajándékot szeretteiknek, mondta el híradónknak Farcádi Ali, a Marosvásárhelyi játszma munkatársa. Én örülök annak, hogy legtöbb család, vagyis nagyon sok család múlt évhez képest sokkal több gondolkozik ajándékként társasjátékban. Ez azt jelenti, hogy az emberek szeretnek játszani, és mivel ugye ilyenkor télen az esték hosszabbak, ezért egy jó program lehet az, hogy ha már úgyis együtt vagyunk, mert máshova nem lehet menni, akkor játszodjunk. A társasjátékozásnak számos pozitív hatása van. Segíti a kapcsolatok kialakulását, serkenti az agy működését, fejleszti a türelmet, a koncentrációs vagy együttműködési készséget. Ezen kívül azonban fontos még, hogy a szórakozás kikapcsolódás eszköze legyen és elegendő kihívást tartalmazzon. Ha bemegyünk a boltokba, valóban rengeteg fajtából választhatunk. Nehéz megtalálni azokat a játékokat, ami a család egészének jó lehet. Ha minőségi időt szeretnénk a családunkkal tölteni, olyan játékot válasszunk, amely mélyíti a kapcsolatokat és közös élményekkel fűzi szorosabbra a közöttünk lévő szálakat. A halászlé kihagyhatatlan karácsonyi fogásnak számít Arad megyében is. Misik Endre kisiratosi séf saját éttermében ápolja a közkedvelt étel elkészítésének hagyományát, miközben igyekszik megőrizni a helyi kultúra tárgyi emlékeit is. Só, bors, piros paprika, egy kevés fokhagyma kerül az alaplébe, majd miután összefő, jöhet a felkockázott harcsafilé, és perceken belül kész a halászlé. Misik Endre kisiratosi séf az édesapjától tanult módon pici finomításokkal készíti a szegedi passzírozott halászlevet, miközben különös figyelmet fordít arra, hogy az alapanyagokat a helyi termelőktől szerezze be. Tudatosan próbáltam megkeresni a környékbeli termelőket, minden a szomszédból, van például a vöröshagyma, a fokhagyma édesapámnak a kertjéből, a hal ugye nagyiratosról, a fűszerpaprika az is innen helyből. Friss és jó minőségű alapanyagokból lehet jót főzni, mondja a szakács, aki nem csak a helyi termelők támogatását tartja fontosnak, hanem azt is, hogy valami maradandót alkosson otthon szülőfalujában. Így régi vágyát váltotta valóra, amikor hangulatos éttermet rendezett be az apusától kapott parasztházban, a román-magyar határ mentén fekvő kisiratoson. Főztjei közül a halászlé viszi a pálmát évközben is. Szájról szájra terjedt a hír, ugye? Hogy milyen finom a halászlé, nem kell elmenni messzebbre, egy aradi vendégnek például. Minden tárgynak megvan a kis maga
kis története. A vendéglátás és a hagyományőrzés kéz a kézbe jár a Portán, hiszen a hagyományos ízek mellett átmentik a paraszti kultúra tárgyait is. A teraszon egy apró múzeumot alakítottak ki régi eszközökkel és berendezésekkel. Bár a járványügyi megszorítások miatt idén kevesebb látogató fordult meg itt, az élet nem állt meg. Vendégeket ugyan nem fogadhatnak, főznek elvitelre és mindent megtesznek azért, hogy a hagyományos ízek ne merüljenek feledésbe Arad megyében sem. Sepsiszentgyörgyön szervezik a kosárlabda Európa kupát, sporttal folytatjuk. Európa kupa kosárlabda mérkőzéseket láthatnak januárban a sepsiszentgyörgyi szurkolók. A sepsiszentgyörgyi Sepsiszik sikeresen pályázott a rendezői jogra, így január 19-e és 22-e között a Sepsi Aréna ad otthont a női kosárlabda FIBA Európa kupa egyik buborék tornájának. A Sepsiszik kosárlabda csapat októberben vereséget szenvedett a spanyol Spar Gironától a törökországi Euroliga selejtezőn. Így a zöld-fehérek a másodrangú nemzetközi sorozatban folytatják európai kalandjukat. Rusz István elmondta, pályázatot nyújtottak be, hogy a G csoport mérkőzéseit, melyben ők is szerepelnek, Sepsiszentgyörgyön szervezzék meg. Úgy gondoljuk, hogy sportdiplomáciai szinten elértünk a Nemzetközi Szövetségnél is egy olyan szintre, ahol értékelik a munkánkat. Ezért is kértük, hogy a G csoportnak a megrendezésére Szentgyörgyön kerüljön sor. Ezt megkaptuk, így spanyol, francia és belga csapat érkezik városunkba, az ESBV-vel BVA Lille Metropol, a Namur Capital Belgiumból és a Cadi Lasso Spanyolországból. Reméljük a továbbjutást, az első két csapat fog továbbjutni ebből a csoportból és jut be direkt a nyolcaddöntőbe. Reméljük, a mi csapatunk közötte fog lenni. Rusz István kiemelte, kérni fogják a háromszéki járványügyi bizottságtól, hogy a január 19-e és 22-e között zajló mérkőzéseket nézőkkel tartsák meg. Rövid történelme során első alkalommal szerzett pontot a bukaresti FCSB vendégeként a Sepsi OSK labdarúgó csapata. Bár a bajnokságot vezető fővárosi alakulat szerezte meg a vezetést Julián Krisztián révén, Bubakár Fofana egyenlített. A háromszéki futballklub sikerével megőrizte negyedik helyét a tabellán. Nem minden probléma nélkül kezdődött a FCSB Sepsi OSK labdarúgó mérkőzés a román élvonalbeli bajnokság 15. fordulójában. A fővárosi klubnak otthont adó Nacionál Arénában omlásveszély miatt nem lehetett lejátszani a mérkőzést, ezért a Román Labdarúgó Szövetség Mogosvaljai bázisát jelölték meg az új helyszínként. A listavezető FCSB hiába szerezte meg a vezetést a 30. percben Julián Krisztián révén, 7 perccel később a guineai Bubakár Fofana egyenlített. A mérkőzés végéig nem változott az eredmény. Egy rendkívüli sikeres mérkőzésen vagyunk túl. Elmondhassuk azt is, hogy egy újabb történelmet írtunk. A FCSB otthonában sikeresen elért egy-egyes eredménnyel, egy nagyszerű játékkal, ami a legfontosabb, és azt mondhatom, hogy tényleg egy igazi karácsonyi ünnep fog következni a Sepsi OSK szurkolóinak, és nem csak, hiszen 27 ponttal a tabella negyedik helyén állunk, ami egyedülálló a mi rövid 9 éves történetünkbe. Rövid történelme első pontját szerezte a Sepsi OSK a FCSB vendégeként. A két alakulat mindeddig 10 élvonalbeli mérkőzést vívott egymással, egy győzelem, 2 döntetlen és 7 vereség az OSK mérlege. A bajnokság 15. fordulójában elért döntetlennel a háromszékiek a negyedik, a bukarestiek az első helyüket őrizték meg a tabellán. Ez volt a híradó, kollégáim nevében is köszönöm figyelmüket, viszontlátásra! Műsorunk elérhető az interneten, YouTube-on és Facebookon.